Szóval, itt a vidéki sutyók, akik farkasokkal táncolnak, osztjuk az észt itt a nagy világ történése. De hát ugye ez a szekta effektus, hát ez annyira egyszerű belesodródni. Tehát én, ahogy te kezdted, Szabi is szerintem, hogy mikor lemész az edzőteremben, mit csinálsz? Hát most van valamit leszettél valahonnan, valaha csak nyomtatott sajtó volt, most még, de bárhonnan millió edzésre bármit el lehet érni, rengeteg okos influencer, azonnal program, most applikáció, megnyomod, gondolom, mit akarsz, olyan tervet dob ki a számodra, vagy ha lemész kitőkész tanácsot, tehát a legnagyobb marhától, mert biztos ért hozzá, hiszen azért olyan nagy, mert ért hozzá, tehát őt kell meg ő a dealer. követni, meg ő a dealer. Hát ugye itt ezért elég nagy problémák vannak. Magyarország, Magyar Péter, help me! Itt azért rendbe kéne rakni egy-két dolgot. Én úgy tudom, ennek a szabályozása, törvénykezése, büntető jogi része is nagyon-nagyon-nagyon sántít. Tehát, hogy ezeknek az illegális gyógyszerek, dopingszerek, hogy is van? A használata nem, de a kereskedelme bűncselekmény, de hát akkor csak bűncselekmény után juthatsz hozzá. Tehát akkor ez hogy lehet, hogy ez nem büntetik? Ugye ez olyan, mint a biztonsági öv. Valaha, amikor kötelezővé tették, és akkor nagyon sokan ugattak, hogy hát mi az én életem, stb. De hogy sétáló forintjelek vagyunk. Tehát ez a közpénzből lesz finanszírozva a te hülyeséget. Ha kirepülsz az autóból, ha autóbalesetet szenvedsz, akkor a 90-valahány százalékban segít a biztonsági öv például, ugye? És akkor ugye ezt a hasonlatot lehetne ráhozni. Hát most itt is ugye ezek a hős, kokszos testépítők is, akik a kórházba kerülnek, és vagy ugye a futamidejükből lerántanak 20-30-40 évet, mert ugye mindegyik még 30-40 évesen nagyon fickós, meg aztán egy roncs, és akkor, mikor 50-60 éves koruk között mind elpatkol, de előtte etekig hónapokig a te TB hozzájárulásodon van finanszírozva a gyógyszer, a kórháza, stb. Akkor itt jön szembe a sztori, ugye, önmagával, hogy hát az ő élete volt, tehát nekem is rengeteg, hát el kell fogadni, hogy ez csak így lehet. Nem kell elfogadni. Én kéne elfogadni. Nem tudom. Hát a profi élsportban is üldözik, rabló pandúrjáték van kétségtelenül, de ez itt szemet hunyva hagyjuk rá, hogy itt, hát jó, hát az ő élete. Nem. Ez nem az ő élete, nem csak az övé, hanem itt van az egészségügy terheltsége. Ugye itt most bele is mehetnénk akár a mostani társadalmi, gazdasági, politikai helyzetbe is, hogy itt milyen óriási problémák lesznek. Talán most még a 24. órában, utolsó percében talán lehet, hogy sikerül. Azért lesz itt az életről is szó, mert azért itt összefügg. Mindenki olyan az edzőterembe is, mint az életbe. Tehát, hogy azért belefolyhatunk ebbe, hogy mennyire fontos volna, hogy mindenki sportoljon. Mindenki sportoljon 2-3 naponta egy órát, és ne sajnálja az időt, az energiát, a pénzt az egészségére, mert a betegség mindig sokkal többe kerül. Tehát utána az idő, energia, az a több százezer forint, amit a vizsgálatokra, operációkra, gyógyszerekre ki kell fizetni, az sokkal több lesz. Igaz, hogy majd ott egyszer akkor koncentráltan kerül ez majd pénzbe, és itt most pár 10 000 forintokat kéne havonta az egészségre költeni, és még egyensúlyt is, aki okos, még egyensúlyt is tud. Jaj, de hát most akkor itt eddig nem költöttem rá, most is rendben vagy. Nem vagy soha többet olyan egészséges, mint ha folyamatosan egészséges vagy, és ezt szinten tartod, és fektetsz. És azon kívül nem is beszélve arról, hogy az életminőséged. Tehát az, hogy 75 év az átlag életkor, de oké, nem rossz, lehetne jobb is, Európában azért vannak jóval magasabb átlag életkor. De milyen minőségben? De hát, hogy milyen minőségben? Itt a magyar az totál le van rottyanva, itt 50-60 éves kor fölött, ami fizikai teljesítményre, ami diszkomfortba élnek az emberek, elhízva, lerottyanva, az a táplálkozási kultúra, amit van, tehát ez a mi demográfiai csúcsunk, ugye a háború után születettek gyerekei a 70-es évek közepén, mi, akik születtünk, tehát hogy mi majd itt 10-15 év múlva, amikor lerobbanunk, akkor készen fog állni az egészségügy, a mi ellátásunkra, az idős, a beteggondozás, az otthoni ápolás. Hát most nincs elég ember erre, nem is egy megbecsült szakma, sem anyagilag se egyébként. És
a mi szüleink tartanak most ott, de hát ez már szétforgácsolódott. De ez a mi generációnk, ez a 70-es évek közepe, a te szüleid, vagy a korúak, tehát majd mi, mikor lerobbanunk, itt óriási bajok lesznek. Ha addig ez nem, még szerencse van 10-15 év körülbelül ezt rendbe rakni. És hogyan lehet rávenni a lakosságot arra, hogy többet sportoljon? Nagyon jót kérdeztél. Én voltam ilyen FIS programban, mert ugye a magyar mindig fillért. Mindenre sajnálja a pénzt, ezeknek a generációknak az egyik legfontosabb tulajdonság, ki tud jobban nyomorogni, többet spórolni. Ugye az el nem költött pénz, halott pénz egyébként, bármikor a fejedre eshet egy tégla, aztán hiába volt a vánkos alatt x millió, átlag 13 millió megtakarításunk van. Nem, nincs. Tehát ez az FIS programok voltak, amiben ingyenes sportolási lehetőséget biztosítottak az embereknek. Mire volt jó? Semmi, egyetlen egy antisportember valóban célközönséget nem tudott behozni a program. Én voltam firtatva, fenyegetve, hogy minél több embert produkáljak, azokból, akik egyébként is jártak sportolni. Tehát azok fürödtek ebbe, hogy most ingyen sportolhatnak 10 alkalmat, 1 hónapot, nem tudom micsodát, és lopjunk, csaljunk, hazudjunk, hogy mi csináljunk úgy, mintha működne ez a program, és holott mindig ugyanazok, akik egyébként is sportoltak, azok egyetlen egy ember sem jutott el, aki elment egy FIS szűrővizsgálatra, mondták neki, hogy rottyom vagy haver, kéne jönni sportolni, stb. Jó, persze, köszöni szépen, és kész, hazagyalogolt, és akkor tömte be a péksütit ugyanúgy tovább. Nagyon fiatal korban kellene elkezdeni, és ezt megint vissza tudjuk vezetni az oktatásra, hogy edukáció, edukáció, edukáció. Mert ha ezt csinálod, annak ez a következménye. És hogyha ezt csinálod még tovább, folyamatosan, életmódszerűen, annak az a következménye, hogy akár 20, 30, 40 évet le tudsz faragni az életkorodból. Csak ehhez olyan edukációs rendszer kéne, ami tényleg meg is érteti a gyerekekkel, nem pedig csak ráijeszt, hogy jaj, ne egyél cukorkát, mert cukorbeteg leszel. Nem érdekli. Az nem én vagyok annak az ember, aki megmondja, hogy ez hogyan kellene, mert ez nem értek hozzá, de edukáció. És minél hamarabb, minél érthetőbben, minél átfogóbban. Hát az egészséges táplálkozás, a nevelés, azt ugye eleve ott az óvoda után talán az iskolába kéne elkezdeni, azzal, hogy eleve arra vannak kényszerítve az emberek, hogy csak azt kapjanak. Tehát azért itt a nyugati jólétibe, Gabi is, amit mesélt Dániában, mi van, hogy csak egészséges minőségi alapanyagból készült kaják vannak az iskolai menzákon, csak olyat lehet enni. És eleve ez egy kényszerpályára kerülnének az emberek. A magyar embernek az inger küszöbe az valami brutális, hogy hol van. Tehát elmegyünk külföldre valahova, ott eszünk, iszunk, először minden, hogy is mondjam, kevésbé ízesnek érzik, hogy nem elég finomnak, és pár nap alatt átáll az érzékelés. Nem elég zsíros, nem elég cukros. Igen, ez a brutális fűszerezés, a brutális adagmennyiség, a brutális zsírmennyiség, amitől igaz, hogy finom minden, de annyira kitolja az inger küszöbünket, és annyira mániákusak leszünk, függői leszünk, nem is beszélve tényleg a boltban kapható nasolnivalók, amik nagyon színezve, ízfokozat. Ott nagyon nagy baj van abban a világban szerintem, ahol a boltban kapható méz ízfokozó van. Jó? Ezt most úgy mindenki dolgozza föl. Tehát a méz eleve egy brutális, édes nektár, egy ízorgia, és nem, még raknak bele méz ízfokozót. Szóval itt ebbe az országban itt nagyon nagy baj van, ezeket így rendbe kéne rakni. Most voltunk külföldön, Olaszországban nyaralni, és akkor arról ne is beszéljünk, hogy ott 2-3-szor annyit keresnek, és 20-30-40%-kal olcsóbbak, és jobb minőségűek a boltban kapható termékek. Lehet hasonlítani egy Olaszország, mit lehet kapni, majd kisípolott Pisti, meg egy magyarban, tehát sokkoló a különbség, biztos egy nagyon nagy életminőség, komfort érzetet adhat egy valakinek, aki egy olyan országban él, ahol ennyire kevésbé terheli meg például a pénztárcáját. A minőségi alapanyagból készült táplálkozás.
gyakorlatilag. Biztos, hogy ez eleve egy hatalmas valamit ad az életminőséghez, hogy a magyar, hogy erről tudna-e váltani, hát azt nem tudom. Meg ezt is sokan egy stressznek élik meg, hogy ők azért nem vásárolnak egészséges élelmiszereket, mert hogy milyen drága. Hát jó, csak a sokkal többet vesz. Igen, hogyha kicserélnénk a bevásárlókosárban azt a rengeteg gumicukrot, chipset, lisztet cukrot, és lehetne sorolni, persze nem mondom, hogy ezeket teljesen vonja meg bárki magától. Nem kell semmit megvonni, mértéket kell tudni tartani. Itt is ugye visszatérünk oda, hogy tízezreket az emberek elköltenek szerintem havonta ilyen értéktelen üres kalóriákra, amik csak tényleg az agyukat elégítik ki velük. Ugye bele is mehetünk majd ezek a kalóriaszegény, meg csökkentett kalóriamennyiségű élelmiszerekbe, hogy mi értelme van, hiszen kalóriákra van szükségünk. Tehát, hogy a cukrok édesítővel, az ízek ízfokozóval, tehát hogy egy csomó méreganyaggal tömik magukat az emberek. Tehát az, hogy fiatal lányok vékonyan narancsbőrösek, az egyértelműen azt mutatja, igen, hogy le vannak mérgezve. A szervezet nem tudja földolgozni ezt a mennyiségű színezék, tartósítószer, emulgálószerek, ízfokozókat, elraktározza, itt kötőszöveti degenerációban, ugye, narancsbőrként. És nem értik, hogy mit csinálnak magukkal. Tehát ugye itt az előírásoknak is változni kéne. Az, hogy amikor látod, hogy külföldön például a Fanta ilyen seszínű, az vajon mit mutat? Hát nem az, hogy a miénk jobb, mert hogy milyen szép neon narancssárga, hanem az, hogy itt az valamivel föl van turbózva. Tehát ugye az élelmiszeripar az ugye a vásárlóigényeket is kiszolgálja, de azokon a korlátokon belül, ami az előírás. Tehát itt változtatni kellene ezeken az előírásokon, hogy mit tartalmaz, szigorítani kéne rajta, az alapanyagok minőségén, ugye, hogy valami itt rendeződjön ebbe az ügybe. Mert ez, hogy tudatosan, tervszerűen mérgezzük le a lakosságot? 65 év nyugdíjkorhatár? Fizes 40 évig, de csak 10 kelljen visszafizetni? Ugye? Elgondolkoztató. Az összeesküvés elmélet. Az összeesküvés elmélet. Tudatos ez? Vagy tudat alatt alakult ez ki? Vagy manipulálják? Közben eszembe jutott még a TB rendszerrel kapcsolatban, hogy ti is kiskorotok óta sportoltok, én is. Nagyon ritkán járok orvoshoz például, gondolom ti is. 19-ben voltam utoljára, most mentem el 2 hete. És ma már a modern technológia miatt minden föl van jegyezve rólunk, minden fel lesz jegyezve, fel is van. És arra akarok kiukadni, hogy nem lehetne-e felhasználni ezt a modern technológiát, az adatbázisokat arra, hogy aki egy életen keresztül fizeti a TB járulékot, és egy életen keresztül sportol, és nagyon jó állapotban van, és tényleg csak akkor jut el orvoshoz, amikor szűrővizsgálat van, vagy amikor nagy a gáz. Azt valahogy ösztökélni, hogy az emberek ne járjanak annyit az orvoshoz. Szerintem külföldön lehet, hogy van erre már, nem hiszem el. Hallottam már ilyet. Hát ugye ez a magány egészségbiztosítás, ugye félig meddig ezt szolgálja, tehát hogy valami jó modellt le kéne utánozni. Sokkal egyszerűbb, nem kell semmi újat kitalálni. Biztos vagyok benne, hogy van olyan egészségügyi rendszer, társadalombiztosítási rendszer, aminek az elemeit vagy egészébe át lehetne venni. Tehát az, hogy tényleg az, aki egészségtelenül él és terheli a közszolgáltatást, hogy azt valahogy büntetni kéne. Ez is egy motiváció lehetne. De hát itt ugye a magyar nem azt lépi, hogy jaj, hát akkor odafigyelek és egészség, hanem háborúk, hogy mi az, hogy neki fizetni kell. Ugye? Tehát egy alapellátás valami bagóér, tehát relatív bagóér. Én azt hiszem, hogy az kéne, hogy járjon. Azon fölül mindenki a zsebében több pénzből fizessen magának egy olyan egészségbiztosítást, amivel esetleg úgy gondolja, hogy tudja majd finanszírozni azokat az extra szolgáltatásokat. Jó, az se egészséges, hogy térprotézisre 1 évet kell várni, meg csípőre 2-3, meg stb. Ugye ez most itt nagy bajban vannak, hogy ezt rendbe rakják, ezt az egészet, ezeket a várólistákat, hiszen már a most előregedett generáció, ő már végigfizette az életét
most tehát egy határozott vonalat húzni, hogy innentől ez van, tehát ez nem lehet kivitelezni, nem is lenne igazságos, hiszen ők akkor, amit kellett, befizették, most, hogy az semmit se ér meg. Itt az előző országvezetés így gyakorlatilag ilyen elfüstölte, ugye itt azt a magánnyugdíjpénztári pénzekkel együtt mindent itt kifüstölt az ablakon, és hogy hiába fizette valaki végig az életét, az utolsó, nem tudom, pár évet veszik igénybe, figyelembe ugye a nyugdíj kiszámításánál is. Szóval itt nagyon nagy bajok vannak, de a legnagyobb baj, hogy ez 30 év alatt nem sikerült szerintem ezt valami utat választani, rendbe rakni, hanem csak így mindig ilyen félig meddig ilyen homokba volt dugva a fej, és akkor majd így valahogy elevickénünk, stb. De az, ami most van, és ami már ezután jön, szerintem az tragikus. Kérdezik, hogy tőlem kanyarodjunk vissza az edzőterem, a sportolás, stb., hogy kinek, mindenkinek. Akinek van kezelába, sőt, hogyha annak csak a fele megvan, akkor is kéne edzőterembe járni. És miért edzőterembe? Én azt mondom, azért edzőterembe, mert ott mindent lehet csinálni. Nincs kötelező gyakorlat, és mindenre van alternatíva. Mindenre van alternatíva, van minden progresszió, van regresszió, tehát az, hogy egyesek valami mellett szélsőségesen leteszik minek hívják ezt, a voksukat, hogy én csak futok, én csak biciklizek. Ha szétmegy a bokám, ha szétmegy a térdem, ha szétmegy a csípőm, akkor is. Épül egy futópálya, akkor mindenki elkezd ott futni, ilyen-olyan cipőbe, brutális túlsúllyal, aztán elkopik, eltűnik mindenki. Jé, milyen érdekes, nem? Tehát ugye ez nem nekem való címszó. Igen, de hát ugyanezt hallom vissza, akik elmennek bizonyos óratípusokra, stb. Vannak nagyon kvalifikált óraadók, akik ugye attól tűnnek hozzáértőnek, hogy mindig mindenkit szét tudnak csapni, és akkor aki ezt pszichésen, fizikailag, egészségügyileg nem tudja patronálni, nagyon érdekes a magyar önhibáztató, az nem azt mondja, hogy ez egy volt, hogy ez egy nem jó dolog, amit mondtam, hogy te is, meg én is ugyanazt csináljuk, de igaz, hogy te 5 éve, én meg ma kezdtem. Tehát nem azt mondja, hanem azt mondja, hogy én vagyok a hibás, mert én ezt nem bírtam. Hát mondom, álljunk már meg a menet. Hát mondom, ez csak egy valamit bizonyít, hogy a te edződ az semmilyen egyéni képességedet, adottságodat, sportmúltadat, egészségügyi állapotot, semmit nem vett figyelembe, hanem van egy póló mindenkire. Azt akarja ráadni, ha jó rá, ha nem. Te nem jó, kész, kuka, majd jön másik. De hát te önmagadnak te vagy a legfontosabb. Tehát ez a te saját életed. És én szerintem ez a felelősség kérdése itt fölmerül benne, az a legfölháborítóbb ebbe, és a legkárosabb, hogy ezzel embereket örökre elvadítanak attól, hogy sportoljanak. Mert azt hiszik, hogy ennek csak így van értelme, de ő ezt nem bírta. Hát mondom, én tudok olyan edzéstervet írni, amivel te elkezded az alapokról fölépítve, szépen, nem kell semmi extra, nem kell türelem, a legfontosabb tulajdonság. Ahhoz, hogy te egészséges, minőségi életet élhess, sportolást beépítve az életedbe, a rutinodba, az, hogy türelmes vagy. 2-4 naponta egy órát sportolsz, elindulsz egy úton, nagyon kicsi, folyamatosan progresszívan növekvő terheléssel szinte, könnyedén fölépíthető egy olyan fizikum, egy olyan állóképesség, akár mobilitás, fejlesztés, föntartás, stb., amivel egy tényleg minőségi életet lehet, egészségesebb és minőségi életet lehet élni. És akkor mi van ezekkel az emberekkel, akik valaha elmentek az ilyen-olyan órára, mert ugye most elhitetik az emberekkel, hogy csoportosan sokkal könnyebb, én nem értem. Tehát, hogyha ott állunk a csoportos órán 80-10-15-en, akkor mondja, elég könnyű kiszámolni, nem? Hogy akkor mennyi figyelem tud rád jutni. Az edződ, az tényleg egyénileg rád szabja a handicappel? Azt mondja, hogy állj félre. Crossfit termek ugye csinálják 3 havonta kezdőcsoportot indítanak, de azt nem értem, hogy miért nincs már mindegyikből 10. Mármint, hogy 10 terem. Hát, hogyha minden hónapban ezt jól csinálod, minden 3 hónapban fölépítesz, mindig csak a frekventált időpontokban reggel 2 óra, este 3-4 óra van, akkor ugye mindig minden órának meg kéne telnie, tele a terem, akkor kéne újat nyitni, mert hát jönnek az újabb kezdők. Hát de mindenki ott is elkopik. Én azt gondolom, hogy a 90% elkopik. De miért kopik el? Hát ha jól csinálod, akkor élvezed, teljesítesz,
egészségesebb vagy, fit vagy, nem? Meg ez a kezdő kérdés is, egyszer elgondolkoztam ezen, mert láttam ilyet, hogy kezdő crossfit indul, 3 hetes kurzus. Szerintetek 3 hét Ez alatt egy végtelen sztori. bemész az utcáról. Hát 3 hét alatt lehet-e bárkit Mind, is semmi. úgy fölkészíteni, Meg milyen a kezdő után? Az már középhaladónak hogy a 4. számít? héten már Akkor? a crossfit gyakorlatokat csinálja. Tehát azt akarom mondani, hogy nekem ez úgy tűnt, hogy elhiteti az illetővel, hogy Ugye már elvégezted nem a kezdő. kurzust, Aha. és mikor a kezébe adsz egy ketlebelt, akkor azt kérdez, hogy mi ez. Vagy adnak hogy egy oklevelet nem is, tudja, nem? mi van. Meg van személyesítve, meg van. És ő azt hiszi, hogy elvégezte, és nem is hibáztatható érte az utcaembere, mert neki azt mondta az edző, 3 hét kezdő kurzus, végigcsináltad, te most már gyerek crossfit edzésre. Gyakorlatilag nem bír legugolni Semmi, hát saját mozdulatot súllyal, nem tudsz de- ennyi idő alatt megtanulni. Nem És tudod eszembe jutott- beégetni a mozdulatot. És eszembe jutott a Igen. 90-es Rutinszerűen. évek, amikor 1 éve jártunk már az edzőterembe, a testépítőterembe, és akkor mondták, hogy mióta edzel 1 éve? Ó, hát akkor még kezdő vagy, hogy majd még edzél egy kicsit fél évet, és akkor Csináltam egy majd ilyen... akkor érzem, hogy haladó vagy. Csináltam egy ilyen TikTok posztot, amiben leírtam, hogy melyik generációnak mit jelent az, hogy kezdő. Nálunk az, hogy mi vagyunk az X, hogy 3-5 év után mondjuk, hogy már nem vagyunk kezdők. Zsolti, ezt szerintem jegyezd Oké. meg, gyorsan kicserélem az elemet, vagy addig még tudtok beszélni, csak Nem, majd ígyunk. a kamerában. Jó. Sőt, addig le is állítom.